felperes álláspont szerint ez egy komoly jogtörténeti jelentőséggel bíró ügy is, hiszen a Magyar Gárda ítéletek által lefektetett jogelveket igyekszik applikálni egy antidiszkriminációs gyakorlatra a rendőrség által. Az én nyilvánvalóan korlátozott ismereteimben ilyen jellegű ügy még nem ismeretes, deszegregációs iskolai döntések ismertek elsődlegesen a kúriai és ítélőtáblai gyakorlatról. Azt gondolom, az elsőfokú eljárás egy nagyon részletes és alapos eljárás volt, okirati bizonyítékok, tanúbizonyítás történt. A tanúbizonyításra nem lehet azt mondani, hogy egy oldalú volt, hiszen nem csak a felperesi oldalt megjelenítő tanúkat hallgattunk meg, hanem rendőri vezetőket, nem egyet többet, és rendőri dolgozókat is, akik ott voltak és részt vettek. Ennek alapján az első fokban egy alapjogi szemléletű döntés született, amely többé-kevésbé a tényállást helyesen értelmezve alkalmazta a jogot. Ezzel szemben a második eljárásban a tényállás jelentős része önkényesen figyelembe kívül hagyásra került, illetve az alapjogi teszt a kúrens alkotmánybíróság által, emberjogi bíróság által lefektetett jogdogmatikai elveket teljes mértékben semmivé hozta meg a döntését. Az első kereseti kérem, hogy ez az zaklatás, az mulasztásos zaklatás kapcsán, én azt gondolom, hogy 2011-ben Magyarország nem olyan ország volt, kellett volna, hogy legyen, ahol szélsőséges szervezetek tetszőlegesen oda mennek egyes településekre, és ott önkényesen polgárőrséget színelve terrorizálják a helyi lakosságot. Ha 2011-ben a rendszerváltás után több mint 20 évvel ideig sikerült eljutni, akkor igen nagy bajban vagyunk, még most is én azt gondolom. A gárda ítéletek fokozatosan, vagy mindegyik bocsánat, tehát a törvényszé, akkor még fővárosi bíróságtól kezdve kúriáig, akkor még lefelső bíróságig bezárólag egyértelműen hangsúlyozták azt, hogy ugyan a közbiztonság védelme az egy fokozott közérdek, de ez nem adhat alapot arra, hogy az állam átengedje a legitim erőszak monopóliumát más szervezeteknek, nem adhat arra alapot egyes egyéni bűncselekmények elkövetésével szembeni tiltakozás arra, hogy csoportok, közösségeket nemzetiségi alapon kirekesszenek és megfélemlítsenek. Ez a fajta magatartás sajnálatos módon a egyik legsötétebb történelmi időszakot idézi Magyarországon. Ezt a gárda ítéletek teljes mértékben felismerték. Ugye itt egyrészt van azt kell hangsúlyozni, hogy az alperes állításával szemben, hogy itt igenis volt intézkedési kötelezettség. Tehát pont az állami legitim erőszak monopólium és az objektív alapjogvédelmi kötelezettség az államnak igenis indukálja az intézkedési kötelezettséget. Ez nemzetközi jogi és nemzeti jog akkor is egyértelműen rögzítette. A rendőrségi törvény rögzíti az alapjogvédelmi kötelezettséget és a közrendvédelmet, az EPKT, az egyenlő bánásmódható jogot, az akkor hatályos 93. évi 77-es törvény nemzeti kisebbségi etikai jogról a 4. paragrafus első bekezdésében kifejezetten kimondja, hogy megfélemlítő, életkörülményeket nehezítő joggyakorlásban akadályozó magatartásokat meg kell akadályoznia a magyar köztársaságnak. Nyilvánvalóan ezt a rendőrségen, nem pedig köztársasági elnökön vagy egyik közjogi méltóságon keresztül teszi. A téves alapjogi teszt kapcsán, ahogy a illetismertetéskor is elhangzott, mi azt hangsúlyozunk továbbra is, hogy szélsőséges részről nem volt alapjoggyakorlásnak tekintető ez a magatartás, jár a rögzés, illetve a tüntetés. Itt a tüntetésed bocsánat az az volt, csak ott már nem fogtatták a megfelelő alapjogi tesztet és a foggyulejtett közönség AB által végességi dolgozott tesztje először került az ítéletáblán érvelésében. A Emberi Jogok Európai Bíróságának, vagy az egyezménynek, bocsánat, 17. cikke egyértelműen rögzíti azt, hogy az egyezményben foglalt alapjogok, azok csak a demokratikus célok előmozdításával összhangban gyakorolhatóak. Én azt gondolom, hogy ezt mindenki világosan látja, és még a másodfokú bíróság is egyébként a
tényállásban több alkalommal rögzítette, hogy szélsőséges érkezésre nem ez történt. Mégis valami furcsa módon erre a következtetésre jutott. A másik megítélt kereseti kérelem, amit az első fokú bíróság felperes kereseti összegben megítélt, a szabálysértési gyakorlat a második időszakban. Szerintem nagyon helyesen ismerte fel az első fokú bíróság, hogy egyes intézkedések jogszerűsége eredményezheti egy jogszerűtlen gyakorlat kialakulását. Ez a nemzetközi jogi irodalomban, nemzetközi jogi gyakorlatban teljes mértékben ismert és kúrensre bevett dogmatikai megközelítés. Magyarországon is van egyébként, hát nem precedens értékű, egy egyességgel véget érő döntés volt, az RVH részéről az úgynevezett emóció, hogy erre is hivatkoztunk. A felvizsgálat jelenkérben feltűnő, hogy itt a szabálysértések kapcsán a alperesi oldal folyamatosan az intézkedési kötelezettségére hivatkozik, míg ezzel szemben az első kereseti kérem kapcsán azt mondja, hogy egyáltalán nem volt intézkedési kötelezettség. Tehát én ebből azt látom, hogy szotyiköpés az 10.000 forint, ungarista utcabál, az pedig teljes mértékben bagatell. Ez volt a képlet 2011-ben. A bizonyítási teherrel kapcsolatban csak nagyon röviden azt mondom, hogy túlmentünk. Felperesedve túlment a valószínűsítési kötelezettségén, tulajdonképpen bizonyított már az első fokú eljárásban statisztikai adatokon, amit egyébként az alperes szolgáltatott, nem mi adatainkból készült ez a kimutatás. Az alperes elismerte, hogy ez valószínűs is megtörtént. Még egyszer mondom, szerintem az első fokú bíróság bizonyítási teherre szóló végzése tovább ment azon, amit a faji irányi és az ETKT megkövetel. És az egy tédetáblát, az elvárt bizonyítás, az meg gyökeresen ellenmondásban van azzal, ami a jogpolitikai megfontolása, valószínűsítési és kimentési bizonyítása. Tehát az a mondat, hogy a rendőrök lelki és gondolati világát kellett volna feltárni a felperesnek, hát ezt nem igazán tudom, hogy jósláson és gondolatolvasáson kívül milyen technikákkal lehetett volna megvalósítani. Az elsőfokú bírósági ítélet által is elutasított bizonyítási kereseti kérelmek kapcsán azt gondolom, hogy igenis megállapható az oktatás. Itt ugye az fontos hangsúlyozni, hogy az ítéletábla tényleg nem bírált el a felfedezésünkben foglaltakat, tehát itt nagyon súlyosan sérült az indoklási kötelezettség. Az előző kereseti kérelem kapcsán is sérült az indoklási kötelezettség, illetve a bizonyítási teherről szóló tájékoztatási kötelezettség a szabálysértési gyakorlat vonatkozásában. És én azt gondolom, hogy egy saját lakóközegben, egy mindennapos, hetekig tartó igazoltatás, tehát most így belegondolok abban, hogy mondjuk nagyon szerencsés vagyok, és egy balatoni családi nyaralóban töltetek nyaralókat, hogy ott minden nap, amikor elindulok a partra, vagy a kis közébe, vagy valami, és adott esetben nem a járdán megyek, hanem egyébként lezárt utcának, zsákutcának a beton részén, minden nap igazoltatnának, minden nap 10.000-es büntetéseket kellene elszenvedni, minden nap átvizsgálnák azt, hogy a csengő megfelelően működik a én biciklimén, a kisöcsém biciklijén, és a család többi tagjának a biciklijének a gumia mi állata van. Itt ilyen eljárásokról volt szó egész egyszerűen. Én azt gondolom, hogy az emberek 10-ből 9 ember ezen a szűrőn, amit Gyöngyöspatán ebben az időszakban alkalmazott a rendőrség, nem megy át egész egyszerűen. Bárkit meg lehet bírságolni, és itt nem arról van szó, hogy jómódú emberektől elvesznek pár ezer forintot, hanem arról, hogy mély szegénységben nyomorban élő embereknek nagyon megnehezítik, ellehetetlenítik a életüket hosszú időre egy ilyen bírsággal. A szankciók kapcsán a faji irányelv hatékonyság, arányosság és visszatartó erővel kapcsolatban én azt hiszem, hogy az alperes, aki végtagadásban volt azzal kapcsolatban, hogy valamilyen minimális fokú jogsértés is elkövetett, nem működik az, hogy egész egyszerűen csak megállapítsa. Nem elég hatékony az egy ilyen magatartásra szemben, egy ilyen tagadással szemben az, hogy csak a megállapítást mondja ki a bíróság. Ezért ennél több kell. Az antiszegregációs, iskolai szegregációs ügyekben az ilyen intézkedési tervek,
különböző új osztályok indítására tilalma, stb. Tehát egyedi intézkedések, az egyedi körülmények alapján indokolt intézkedések abszolút bevettek, bevett gyakorlatnak számítanak. Köszönöm szépen a